Sziasztok! Én Bábel Ákos vagyok, és hoztam nektek egy új videót a DAM első szériás High-T kapásjelzőjéről. Ezt a jelzőt fogjuk most megnézni pár percben unboxing formában. Azért mondtam, hogy első szériás, mert már kapható az utódja, a High-T Pro, amit egy 2022-es újdonságnak szánt a gyártó, de 2021. novemberétől előrendelhető, megtalálható a boltok polcain. Többet nem is szeretnék mondani róla, hiszen ez nem a Pro változat videója lesz, de amennyiben felkeltette az érdeklődéseteket, nézzétek meg a róla készült videómat is. Visszatérve a High-T első szériájához, úgy gondolom, hogy egy jól sikerült, stabil jelzőről van szó, mind külső dizájnban, mind tudásában megállja a helyét a ma kapható jelzők között. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint hogy 2017 óta a piacon van. A videót pedig azért készítem, mert marad is. A dobozát már láthatjátok is előttem. A rajta lévő információk több mindent elárulnak, többek között azt, hogy létezik belőle 3+1, melynek a színei piros, zöld, kék, 4+1, ahol a zöld, kék és piros kiegészül egy sárgával, továbbá egy 3+1-es variáció, melyben az összes szín kék. Mi most a 3+1-es multicolor, tehát a piros, zöld és kéket fogjuk megnézni. Egyéb kiegészítőként a gyártó készített hozzá egy puha szilikonvédő burkolatot, melynek a használatára és funkciójára a videó közben fogok kitérni. A dobozt kibontva egy fekete színű merev táskát foghatunk a kezünkben, oldalán egy nagyméretű, könnyen járódó cipzárral. Tovább bontva fogad minket a felhasználói kézikönyv, melyben ugyan a magyar nyelv nincsen, de ezen videóban elhangzik minden olyan információ, amit erről a kapásjelzőszetről tudni kell. A belső szivacsok nincsenek beleragasztva ebbe a merev táskába, amit én személy szerint nagyon preferálok, mert annak, aki rotpot táskában vagy a leszúrókon rajta hagyva tárolja a jelzőket, lehetőséget ad más tárolási funkciókra befogni ezt a táskát. Ugye láthatjuk a 3 darab kapásjelzőnket és a vevőegységünket, továbbá egy kis tasakban a jelzőnkre opcionálisan felhelyezhető bottartó segédvillákat, egy csuklópántot, melyet a vevőkre tehetünk. Az elemeket én már előre belehelyeztem, amihez kapcsolódóan a gyártó csak annyit kér, hogy használjunk jó minőségű, nagy teljesítményű elemeket. A High-T kapásjelző és a vevőegység is egyaránt 9 voltos elemmel működik. Ha az egységeket hosszabb ideig nem használjuk, az elemeket vegyük ki belőle, úgy tároljuk. Kézben fogva a jelzőt egy minimalista, szögletes formavilág tárul elénk. Méreteit tekintve 9,5 cm magas, 4,7 cm széles és a legvastagabb pontján mérve 3 cm mély. Kívülről egy tapintásra kellemes bevonatot kapott, melynek a színe mattfekete és csúszásmentes. Középen a névadó fordított T betű lakfekete színe töri meg az egyhangúságot és kölcsönöz látványos dizájnt a jelzőknek. Ebben az elemben láthatjuk ezeket a vízszintes kivágásokat, ez mögött helyezkedik el a hangszóró. Alatta pedig egy lyukat találunk, ahol a víz ki tud távozni egy esetleges eső folyamán. Fentről lefelé haladva láthatjuk a segédvillákat, pontosabban a helyeit 2 fémből készült menetes zárórész található itt, melyeknek a helyére beletekerhetjük a 2 szintén fémből készült egyenként 4,5 cm magas villákat, melyekkel csökkenthetjük a botjaink oldal irányba történő elmozdulását, leesését a kapásjelzőről. Maga a bottartó rész alapvetően elég mély, belső része gumírozott, a gumirészek mélysége jól el van találva, nem emelkedik ki túlzottan a síkból, így nem tud belevágni a zsinórunk, még akkor sem, ha esetleg a jelzők nem állnak függőlegesen egy leszúróval történő horgászat esetén. A zsinórunk pontos elhelyezkedéséről egy fémből készült V-alakú vezető gondoskodik, mely minden esetben a görgő közepéhez tereli a zsinórunkat. Fontos megemlítenem, hogy a görgő 2 részből áll. Középen a bevágásnál mélyebben található egy gumigyűrű, melyre a zsinórunk fölfekszik és meggátolja annak elcsúszását, így pontosabb kapást kaphatunk. A görgő jobb, illetve bal oldalán 2 mágnes kapott helyet, melyeknek az érzékenység beállításánál van nagy szerepe. Oldalanként a mágnesek egymással szemben vannak elhelyezve, és a 2 oldalt összevetve egymáshoz képest 90 fokos elcsúsztatásba található a 4 mágnes. A készüléket bekapcsolni a kapásjelző alján található billenőkapcsolóval tudjuk, melyet 3 villanás és 1 csippanás követ. A kapásjelző elején található 2 visszajelző LED. A bal oldali a húzós kapást jelzi a saját hozzátartozó színnel, míg a jobb oldali pedig az ejtős kapást mutatja, mindegyik jelző esetében fehér színnel. Tovább haladva 3 potméteres tárcsát találunk, melyekkel fokozatmentesen állíthatjuk a hangerőt, a tónust és az érzékenységet 7 lépésben.
A hangerő részbe csak annyira mennék bele, hogy nulla állásba helyezve az adó nem ad ki hangot, tehát így teljesen lenémítható. Innen további 6 állásban változtatható a hangerő. A tónus esetében a nulla a legmélyebb, míg a 6. a legmagasabb hangszint mutatja. Hallgassunk is bele párba. A sensitivity 6. állásban a legérzékenyebb. Itt elég pár centiméter húzás vagy ejtés, már is tudni fogunk róla. Mutatok pár szintet a kártyával, mire lehet számítani a további esetekben. Bal oldalon a 3 extra funkció 2 gumírozott nyomógombja kapott helyet. A felső gyors némítás gomb, mely egyszeri megnyomással az adott jelzőnk hangját tudjuk elnémítani, míg kétszeri megnyomással a ledek fénye is kiiktatható. Ez nagy segítségünkre lehet a swingerek és a hangerek beállításánál, felhelyezésénél. Mindkét esetben csippanás követi a funkciót. Ha még egyszer megnyomjuk a gombot, harmadikra visszalép az eredeti állapotba, és bekapcsolja a hangot és a fényt is. Ezt 3 csippanással jelzi nekünk. Az alsó gomb rövid egyszeri megnyomásával aktiválhatjuk a kapásjelző hátulján található segédfényünket, mely erős, piros fénnyel világít, és arra szolgál, hogy segítse a csónakos horgászat során a tájékozódást és a botokhoz, táborhelyhez történő visszatérést. Ezen gomb hosszanti megnyomásával az éjszakai fény kapcsolható be, illetve ki, mely hangulatosan a görgőket világítja meg. Ennek előnyeit úgy gondolom mindenki ismeri. A kapásjelző alján található a ki- és a bekapcsoló gomb. Mellette egy jack csatlakozó, ahová a világítós swingereket és hangereket csatlakoztathatjuk. A menetes szár rozsdamentes anyagból készült és feketére eoxált. Minden leszúróhoz és rotpothoz kompatibilis. A készülék bekapcsolt állapotban folyamatosan figyeli az elemek töltöttségét, és ha ez a megadott érték alá csökken, a jelző 1 percenként hang- és fényjelzéssel mutatja, hogy az elemek cserére szorulnak. Mielőtt rátérnék a vevőegységre, engedjétek meg, hogy bemutassam a videó elején elhangzott szilikon védőtokokat. Kibontva egy puha, de mégis merev, jó tapintású védőburkolatot kapunk, melyet a Hi-T-hez tervezett a gyártó, melyet fel is tüntettek rajta, és láthatjuk továbbá a MAD logóját. A MAD-ra bővebben nem térnék ki, csak annyit mondanék el róla, hogy ez a vonal képviselte a pontyozós részleget a DAM-nál a szindikátussal egészen 2020-ig. Akkoriban a kapásjelző MAD Hi-T néven futott. Visszatérve és kézben tartva a vevőegységünket, a kompakt mérete tűnik fel elsőre. Ez azt jelenti, hogy 7,4 cm magas, 4,4 cm széles és 2,8 cm mély. Szintén nagyon minimalista téglalapforma. A jellegzetes, fordított T betű ugyanúgy fényes fekete betéttel jelenik meg a mat fekete közegben, mint a kapásjelzők esetében. A kivágások itt is ugyanazt a funkciót látják el, mint az adók esetében, a hang és a nedvesség kivezetésére szolgálnak. Bekapcsolni a bal oldalon található gumírozott nyomógomb segítségével tudjuk a készüléket. A készenléti állapotot hanggal és fényjátékkal mutatja nekünk. Az aktuális szettünkhöz már előre fel vannak tanítva a jelzők a vevőegységünkre, így nincs más dolgunk, mint kicsomagolni és használni őket. Azonban, ha mégis szeretnénk újra tanítani vagy bővíteni a szettünket, ehhez programoznunk kell. Erről egy videót a DAM Hi-T feltanítási segédlet cím alatt fogtok találni, ennek és a kapcsolódó videóknak a linkjét megtaláljátok alul a leírásban. A vevőegységünk jobb oldalán található a pótméteres hangerőtárcsa, mely szintén 7 fokozatban állítható, a jelzővel megegyezőleg. A nulla itt is teljes némítást jelöl. A vevőn magán nem lehet állítani a tónust, hanem a kapásjelzőnkön beállított hangszín fog megszólalni. Ez esetben lehet az egyik mély, a másik magas, így is tud segíteni a megkülönböztetésben. A baloldali be- és kikapcsoló gomb több funkciót is ellát. Készenléti állapotban egyszeri megnyomással a rezgő funkció érhető el. Ez esetben a hangot elnémítja, függetlenül a tárcsa állásától, és csak rezegni fog a kapás esetén. A gomb újbóli megnyomásával marad a rezgés, és hozzá társul a hang is, melyet a tárcsával már megadhatunk. Harmadik nyomásra visszatér az alapállapot, ami azt jelenti, hogy a rezgés megszűnik, és csak hang hallható. A felső részben kaptak helyet a visszajelző ledek. Dupla sorban láthatjuk őket. A felső sor a kapásjelzőnk színeivel megegyező kék, piros, zöld, sárga. Ezen a soron jelennek meg a húzós kapások. Az alsó sor az ejtős kapások jelzésére szolgál. Ezeknek a színei mind a 4 esetben fehér.
Az aktiválást a jel megszűnése után is további 20 másodperccel mutatja. Az adóval megegyezően a vevő is figyeli készenléti állapotban az elemek töltöttségi szintjét, és jelezni fog nekünk, ha cserére szorulnak. Fontos információ a végére, hogy minden jelzőhöz egy egyedi azonosítójel tartozik, melyet az adóhoz párosított vevő képes fogadni és dekódolni. Így nem kell attól tartanunk, hogy más, akár egy ugyanilyen szett bezavarhat, nem létező hibás jelzéseket mutathat nekünk. Ez volt az első szériás DAM High-T kapásjelző bemutató videója. Köszönöm szépen, hogy megtekintettétek, remélem segítségetekre lesz, hogyha döntés előtt álltok. Amennyiben szívesen néznétek hasonló tartalmakat, videókat, iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!